dobsz egy puszit? Dobj egy puszit. Puszit. Dobjál te is. Dobjál puszit nekem dobjál puszit. Ó. És azt hogy mondod, Ákos? Ó. Akkor már héka. Akkor már ó. Hogy mondod? Ó. Hogy mondod? Ó. Hogy mondod, hogy ó. Mondjad már, hogy ó. Ákos. Jaj. De. Ucsa. Nem bízom el. Gyere, dobjál egy puszit. Dobj egy puszit. Ákos sírjon anya? Akkor dobj egy puszit. Dobj egy puszit. Ne verekedj. Ákos. Szétesik az ágy, kisfiam. Dobj egy puszit ide. Puszi? Ide puszit. Ákos. Puszi. Dobj egy csókot. Hogy mibe vagy. Ákos, hogy mondod, hogy tévé? V. Gyere, kiveszek. Még egy utolsó cikizét. Semmi baj, gyere ki.